After a 3-year hiatus, the China Brand Fair opened in Budapest, Hungary on Thursday, with the participation of over 230 Chinese exhibitors. Officials from both China and Hungary expressed hope that the fair could bring more growth opportunities. 展会立足布达佩斯，面向中东欧，辐射整个欧洲，搭建了集展览展示、贸易洽谈、投资合作、文化交流于一体的平台。衷心希望参会的中外企业家朋友通过展会平台共叙友谊、共话合作、共谋未来，扩大贸易投资，收获更多硕果。近年来，中兴经贸合作不断走深走实，取得诸多务实成果。我相信，疫情之后的首次中国品牌中东欧展将满足中东欧数千名专业客商的多样化需求，为中兴经贸务实合作注入新动能。We can assure that Chinese goods are of the highest, best quality products, so they are highly valued and sought by Hungarian clients and customers. Hungary is happily committed to strengthen the cooperation with China, offering close business partnership, among others in logistics, industrial production, as well as in research and high technology development. Local business people also viewed the fair as a useful platform. Élőben megélhetik a termékeket, amiket árulnak, tehát hogy be tudja mutatni, beszélni tudnak róla, megfoghatom, ez abszolút hozzátesz az egész kereskedelemhez szerintem. Új lehetőségeket kerestünk, mindenképpen szeretnénk új piacok fele nyitni, és erre találtuk a megfelelőnek ezt a kiállítást. Nekem abszolút pozitív benyomásom, nagyon sokszínű. Nem gondoltam, hogy ennyiféle iparágból fognak részt venni a kiállítók, úgyhogy szerintem pozitív. The 3-day event, the 6th edition of this fair, has evolved into a significant platform for fostering business relations and facilitating commercial and economic cooperation.